Készülünk a Eger Rallyra, mindenféleképpen egy tesztet szervezünk majd előtte, még nincs teljesen kész az autó, szét volt szedve télen, illetve mentem a Janneren vele. Alaphelyzetben várom, hogy kész legyen, és szerdán lesz egy tesztünk. Mire lehettek képesek ebben az erős mezőnyben, mert tény, hogy nagyon sok páros jelentkezett be az élmezőnybe, abban bíztok, hogy ti is ott lesztek köztük? Hát szeretnénk ott lenni, főleg úgy, hogy azért már sikerült ezért egy jó néhány versenykilométert teljesíteni az autóval, tudjuk a beállításait, viszont tényleg nagyon erős a mezőny, meglátjuk, hogy mire lesz ez elég. Én úgy gondolom, hogy sok mindent megtettünk, illetve a szervizcsapat is, hogy az autóval jól tudjunk menni. A Mitsubishi-s időszak után mennyire tudtál már átállni az R5-ösre? Hát én úgy gondolom, hogy a megtett kilométerek után már most mondhatom azt, hogy igen. Tegeződünk az autóval, teljesen más hogyan kell vezetni, más stílusba, természetesen sokkal gyengébb a teljesítmény az autónak, ezért ehhez regenerálódnom kellett, de a fék futómű beállításai miatt és lehetőségé miatt viszont lehet olyan gyorsan menni vele. Mennyire fekszenek majd ezek az egri gyorsasági szakaszok az R5-ösnek? Hát fog tetszeni neki, illetve nekem is. Én tavaly mentem gyakorlatilag, tavaly előtt mentünk Eger Rallyba. Nekem az összes évemben az Eger Rally jól sikerült. Nekem tetszenek mind a Miskolc, mind az egri aszfaltos pályák.